folytatjuk a mokkát, még hozzá egy eléggé érdekes témával, ugyanis statisztikák szerint a párkapcsolatok negyedénél fordul elő a hűtlenség, és abból fakadó krízis. Hogy mit lehet kezdeni egy ilyen helyzetben, hogy egyáltalán lehet-e megelőzni, egyáltalán lehet-e valamit tenni, és mit? Arról beszélgetek a vendégeimmel. Stúdióban a vendégem Gazdag Enikő, pszichológus, párkapcsolati tanácsadó, és Papadimitriou Atina, színművésznő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Jó reggelt! Enikő, első kérdés. Hogy alakulhat egy ilyen helyzet? Mindenképpen párkapcsolati problémának kell lennie, vagy hogy kell egy olyan rés legyen a két fél között, ahova befér a harmadik tulajdonképpen. Tehát a megcsalás az mindig egy problémát jelez. Az egy nagyon erős jelzés a párkapcsolatnak, és hogyha akarja a pár, akkor meg lehet menteni, meg újra gondolni a kapcsolatot, és azután egy magasabb szinten működik tovább, de ehhez mind a kettőknek akarnia kell, meg nyitottnak kell lenniük arra, hogy változtassanak, vagy hogy lássák azt, hogy mit követtek el, vagy hogyan járultak hozzá mindketten ahhoz, hogy ide jutottak. A saját praxisában mit tapasztalt? Férfiak többségben teszik ezt meg, vagy a nők? Hát hozzám a párterápiák kb. 45%-a ezzel a témával jön, és változó. Tehát a nők is, férfiak is úgy nagyjából egyenlő arányban. Igen, mert egyedül nehéz művelni ezt a műfajt, tehát kell a másik fél. Atina? Például már ott kéne kezdeni, hogy mit nevezünk megcsalásnak, mert ugye azt tudjuk, hogy a férfi másképpen megy félre, mint egy nő, tehát ugye a férfi az elég tehát az biológia, a fizikum egyébként, a nő pedig érzelmileg, tehát azért meg kéne beszélni, hogy mi az, hogy megcsalás. A megcsalás nálam ott kezdődik, hogyha tényleg egy tartós hármas van, azt hosszantartó hármas. De hát azt mondják ugye, hogy minden agyban kezdődik. Tehát a keleti filozófiában azt mondják, hogy ha megfogalmazódik a gondolat, tehát fizikailag nem teszed meg, de valakire ránézel és fölmerül, akkor ott már valami nagy baj van. Hogyha érzelmileg nyitott, mert hogy hiányzik valami, és azt a hiányt, azt kívül látja meg. Atina, te voltál hasonló helyzetben? Hogyne, ki nem volt. De melyik állapotban voltál te, melyik szereplő voltál te, aki megtette, vagy akivel megtették? Akivel megteszi. Tehát és már ebben a korban, amiben én leledzem, most már én mondjuk fiatalon is azt gondoltam, hogy a férfiak, ha én azt mondom neked, hogy én bordélyházpárti vagyok, akkor ezt azt hiszem, hogy világos, hogy mit jelent. Tehát én teljesen elfogadom azt, hogy a férfiak vadásznak, és elmennek, és félremennek. De ez általánosítás, hogy a férfiak, mert nők ugyanúgy vadásznak, és ahogy egyre én kevesebb biztos vagyok benne, hogy a nő nem megy csak félre azért, mert most van egy estéje, és azon, például pont tegnap én is ebben a korban most tanultam meg, hogy a férfi, aki csak félre szalad, akinek csak hop, az azonnal elmegy. Tehát ahogy vége a történetnek, nincs ott alvás, meg együtt reggelizés, meg együtt vagyunk, meg semmi, azonnal úgy, mintha elolvastam egy cikket az újságban. Tehát ők azt, a nő meg nem tud, én azt gondolom, legalábbis nagyon remélem, még nem tud ilyet tenni, vagy igen? Enikő? Tehát egy nő mindenképpen érzelmi alap. Hát attól függ, hogy mekkora a hiány benne, vagy hogy milyen régóta tart. Mindig egyedi esetek, meg egyedi történetekről van szó, meg egyedi személyiségekről, hogy mit hozott, minta. Tehát az, hogy az ő családjában hogy volt, mennyire volt ez elfogadott, vagy hogyan történt. Vagy mivel magyarázza meg magának ezt a dolgot, miképpen igazolja a saját tettét valaki. Van erre valami, hogy mivel igazolják az emberek? Hát azt mindig ki lehet találni, minden olyan ideológiákra tudnak leledzeni. Hát igen, mindenféle. Hát ugye a szerelem az nagy szöveg, az mindenre. Sokszor azt mondják, hogy azzal mentettem meg a házasságomat, hogy volt egy belső űr, és akkor valaki által tudtam túlélni, azáltal otthon nem voltam ideges, azáltal nem csapkodtam, nem veszekedtem, és amikor mert megvolt a belső kielégülés így neki, és akkor túl tudta tenni. Ha az nem lett volna, akkor nagyobb baj lett volna. Ez eddig oké, de mi van, ha megtudja a másik? Tehát akkor jön a probléma, mert a másik nem biztos, hogy ezt lenyeli, vagy hogy ezt elfogadja. Mit szokott tenni általában a másik? Hát van, aki meg akarja menteni, akkor azok esetleg eljönnek párterápiára, vagy van, aki nem tudja elfogadni, próbálja, de képtelen, és akkor esetleg elválnak, vagy külön mennek. Tehát ez nagyon múlik azon, hogy a másik erre hogy reagál, vagy mennyire tud tudatos lenni, vagy felismerni. Nem gondoljátok azt, mert ugye azt beszéljük, hogy most már a nők is egyre többet csinálják ezt. Nem gondoljátok, most elég furcsa hátról indulok, hogy ez a fogyasztói társadalom, ez is közrejátszik. Tehát, hogyha valami elromlik, az nem az első, hogy jaj, hol lehetne ezt megjövni? Dobom a francba, veszek egy újat. Nem gondolod, hogy ez is úgy benne van ebben a történetben? Az eldobható termékek történetben? Teljesen. Én abszolút ezt Én meg azt gondolom. látom, hogy sokan jönnek párterápiára, tehát hogy kezd egy ilyen tendencia is lenni, hogy nyitottak arra, hogy valamit kezdjenek ezzel. Hát ez nagyon jó.
De mennyire játszik szerepet abban egy érzelmi függőség, vagy a gazdasági függőség, ugye? Tehát van, amikor ember érzelmileg annyira kötődik valakihoz, hogy azt mondja, kompromisszumot kötök. Vagy gazdaságilag annyira függ másiktól, hogy kénytelen kompromisszumot kötni. Hát ez is a személyiségről szól, hogyha ő annyira föladta önmagát egy kapcsolatban, hogy teljesen a másikra utalódott. Tehát akkor ezt is látni kell, tehát ezekkel is foglalkozunk, hogy mennyire támaszkodik a másikra, vagy mennyire önálló, vagy független személyiség. Lehet megelőzni? A megcsalást? Igen. Hát ha mindig odafigyelnek, ha mindig tudatosan odafigyelnek a párkapcsolatra. Tehát, hogy ha jelez a másik, hogy valami problémája van, akkor nem lerázni, hanem akkor foglalkozni vele, vagy... Ugye legtöbbször az szokott lenni, hogy indul egy párkapcsolat, férfi-nő, elindul, és szép lassan rárakodnak mindenféle feladatok, funkciók, és végén megszűnik a férfi-női szerep, a férfi nem érzi férfinek magát a nő által, és a fordítva a nő. Hogy lehet vigyázni arra, hogy ne legyen semleges a férfi-női kötődés? Hát ugye bejönnek egyéni krízisek, meg párkrízisek, tehát hogy ugye esküvő, gyerekszületés, tehát egy csomó minden történik, vagy az egyéni célok, hogy karrier. Tehát úgy lehet figyelni, hogy mindig kettesben kell tudni tölteni programot. Ha gyerek van, akkor is figyelni arra, hogy elmenjenek kettesbe, hogy úgy, mint régen, akár elmenjenek vacsorázni, randevúzzanak, elutazzanak egy hétvégére. Tehát, hogy mind férfi-nő is tudjanak kapcsolódni egymáshoz. Azt hiszem, adáson kívül mondtad ezt, vagy nem, ezt a gazos történetet. Én azt mondtam, hogy mint a kert, mindig ápolni kell, ha nem ápolja, akkor nő a gaz, ha ápolja az ember, akkor szép. És amikor te megtudtad, hogy van egy harmadik. Hát pusztulat, hát nagyon fájdalmas. De mi volt első? Várj, mi fájt neked? A vereség vagy a veszteség? Tehát egódnak fájt, vagy a érzelmeidnek? Az árulás fájt. Tudod, mert ez nem egy olyan dolog volt, például egy konkrét, ha beszélünk, egy konkrét eset volt, ez nem, tehát nem az volt, hogy elment, és utána sítsútyáról olvasta a cikket, és ahogy az előbb mondtam, is hazajött, hanem ez egy ilyen tartósabb történet volt, azt nagyon nehéz megemészteni, még nekem is, aki elfogadom ezt a dolgot, nehezen tudom, és minden fiatalnak, nem olyan régen mondtam egy lánynak, aki kikerekedett szem, mondom, te ne reménykedjél, mert nincs az a pali. Az a pali, aki nem teszi ezt, az nem normális. Tehát az nem egy normális helyzet, én azt gondolom. Tehát ez annyira benne van a paliba. Nagyon nehéz, nagyon fájdalmas volt, nagyon, de amikor győzöl rajta, mert a kapcsolat nekem nagyon fontos volt, hogy megtartsam. Tehát én azt mondtam, sokkal fontosabb, mint hogy én azt mondjam, hogy na, hát én ezt velem nem lehet megcsinálni. De meg lehet csinálni, viszont hogyha nálam marad, és az elmúlik az a kapcsolat, akkor én följebb emelkedtem egy szinten. De itt jön az a kérdés, hogy ember, jó, megbocsájtok, mert szeretem őt. De tud-e feldolgozni, mi kell ahhoz, hogy ember elfelejtse, hogy ez megtörtént? Mert Indiában van egy közmondás, ugye, hogy valakinek meghal az anyósa, és ott zokog a pali, és kérdezik tőle, hogy mit zokogsz, hát már mindig utált az öreg asszony. Azt mondja, nem az a baj, hogy meghalsz. Az a baj, hogy a halál meglátta a házunkat, az vissza fog jönni. Tehát itt, hogy ez egyszer megtörtént, még egyszer meg fog történni. Hogy lehet ezen túltenni magát? Úgy, hogyha ezeket az alapvető problémákat tudatosítják, és egy más szinten működnek tovább. Tehát mindig, ami érzés van benne, meg tudja beszélni a másikkal. Meg hát a megbocsájtás az döntés kérdése. Tehát mindenki azt várja, hogy majd egy reggel fölébred arra, hogy ő megbocsájtott a másiknak. Nem. Tehát el kell dönteni, hogy akarom, és meg akarok bocsájtani. Jó, de utána mi kell ahhoz, hogy tényleg megtörténjen belülről is a megbocsájtás? Hogy nagyon lássa azt a másikon, hogy mindig elmondja, mi benne van. Teszi magát. Önvizsgálat kell ahhoz, hogy milyen szerepem volt abban, hogy ez így alakult? Mindkettőnek. Mindig azt mondjuk, hogy 50-50%. Az a legveszélyesebb, gyerekek, az önvizsgálat. Azt kéne elfelejteni, mert az ember elkezdi saját magában keresni a hibát, és még próbálsz, és már megpusztultál, és még mindig félre mennek. Nem feltétlenül a másik a hibás azért, mert te elmentél. 50-50%. Mindig azt mondjuk, minden párkapcsolati problémában 50-50%. Tehát mi, ha feldolgozzuk a párkapcsolatot, akkor azt nézzük, hogy ki hogyan járult hozzá, hogy ide jutottak, vagy hogy itt vannak. De a tapasztalatai szerint egy ilyen krízis, zűrzavar után is lehet egy kapcsolat szép, hosszú, tartalmas? Nagyon nehéz, de lehet. De ahhoz értékelni kell azt, hogy ők miért vannak együtt, vagy meg kell találni a kapcsolati erőforrásokat. Hát erre szoktak mondani, az embernek akkor kell erősnek lenni, amikor nagyon nehéz erősnek lenni, mert amikor könnyű, akkor nem is kell. Köszönöm, hogy eljöttek és beszélgettek vele. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.